Az utóbbi időben talán 1-2 hónapja rendkívüli figyelem irányul egy új jelenség felé, mely a mesterséges intelligencia és azon belül is a ChatGPT-nek nevezett alkalmazás, mely értelmes emberi nyelven írásban ad válaszokat különféle kérdésekre, feladatokat lát el, elemez. Egyesek már attól rettegnek, hogy az ilyen alkalmazások hatására számos emberi feladat, állás, munkahely szűnik meg, mivel ezek helyettesíthetők lesznek a mesterséges intelligencia által. Úgy gondoltam ezért, hogy foglalkozom egy kicsit ezzel a kérdéssel, mégpedig úgy, hogy a csatorna orvosi profiába beleillő kérdéseket szegezek a mesterséges intelligenciának, és megnézzük, hogy mennyire képes ezekre válaszolni. Szerinted egyébként jogos ez a félelem? Tényleg veszélyt jelent a mesterséges intelligencia az emberi munkára? Írd meg kommentben! Mielőtt indítom a lekérdezést, szeretném felhívni a figyelmet a mai videó támogatójára, az Ormos Intézetre, mely az egyik legjobban felszerelt hazai magánklinika magasan képzett szakmai gárdával. Az intézet elérhetősége a videó alatti leírásban megtalálható. Fontosnak tartom elmondani nektek, hogy elkezdtem a videók szöveg aláírásán dolgozni, ezért nagyot hallók is meg tudják nézni a videókat. Ha ilyen ismerősök lenne, akkor szóljatok nekik. Még nincs kész mind, de elkezdtem, és hát esetleg nézzetek bele a szövegaláírás funkció bekapcsolásával. Van egy CC nevű gomb, azt kell megnyomni, utána megjelenik a szöveg, a fogaskerék jelet megnyomva pedig nyelvet is lehet váltani, a legtöbb gyakori nyelven felkerültek a szövegaláírások, tehát olyan ismerősötök is meg tudja nézni majd ezeket a videókat, aki nem beszéli a magyart. A szöveg aláírással ellátott videók listája folyamatosan bővül, ahogy az időm engedi, úgy készítem ezeket el. No de, mi az ördög ez a ChatGPT? A ChatGPT egy mesterséges intelligencia nyelvi modell, amelyet az OpenAI cég hozott létre, hogy segítse az embereket a természetes nyelven való kommunikációban. Nagy mennyiségű szöveges adatra képezték ki, ami azt jelenti, hogy képes megérteni és létrehozni emberszerű nyelvi válaszokat. Sokféle témában tud válaszolni kérdésekre, beszélgetni, felvilágosítást adni. Bármiről kérdezhető, a tudománytól és a technológiától kezdve a történelmig és a szórakoztatásig. Hasznos és informatív válaszokat ad, lényegében olyan, mint egy digitális asszisztens, aki képes megérteni a kérdéseket, és az emberhez hasonló módon reagál rá. A szöveges információk, amelyekről képzést kapott, számos forrásból származnak, beleértve könyveket, cikkeket, webhelyeket és más online forrásokat. Az úgynevezett felügyelet nélküli tanulás nevű folyamatot használták fel a képzésére. Ez azt jelenti, hogy nem kifejezetten emberek tanították, ehelyett nagy mennyiségű szöveges adatot rádobtak, ezt kapta meg, és valami fajta gépi tanulási algoritmusokat használta nyelvi minták és kapcsolatok, logikák megértéséhez, megtanulásához. A szöveges adatok folyamatosan frissülnek, hogy ez mindig naprakész legyen a legfrissebb információkkal, de még nem tartott, hogy napi szinten megjelenő információkról is lehessen kérdezni. Ez egy kicsit, lemaradásban van. Fontos megjegyezni, hogy bár sok információhoz fér hozzá, még mindig csak egy nyelvi modell, és nem biztos, hogy rendelkezik a legfontosabb vagy legteljesebb információval egy adott témában. Nagyon sok múlik azon, hogy hogy tesszük neki fel a kérdést. Hát először is meglepődtem, mert észleltem, hogy az applikáció tud magyarul. Hogy ezt pontosan hogyan oldják meg, azt nem tudom, mert nyilvánvalóan magyarul egy adott témáról sokkal, de sokkal kevesebb irodalom áll rendelkezésre, nem ugye feldolgozott ez a rendszer, mint mondjuk angolból. Emiatt az ember arra számít, hogy más válaszok születhetnek, ha magyarul írok, ugye ahhoz képest, mint hogyha angolul kérdezném a mesterséges intelligenciát. Hát ezt le kell tesztelni, le is teszteltem. Volt, amikor úgy tettem fel a kérdést, hogy megkérdeztem angolul és magyarul is ugyanazt. Hát úgy tűnik, hogy megoldották a problémát valahogy, mert gyakorlatilag ugyanaz a válasz jött ki. A feltett kérdéseim olyan témákra vonatkoztak, melyeket vagy már megbeszéltünk itt a csatornán,
vagy pedig valamilyen szinten ide tartozó kérdéskör, tehát egészséggel, táplálkozással kapcsolatos kérdéskörökről van szó. Először feltettem azt a kérdést, hogy mi a legjobb diéta. Nézzük meg, milyen választ kaptam. Hát úgy tűnik, hogy ez egy elég generális válasz, nincs egyetemes legjobb diéta, egyéni igények, stb. Az viszont egy jó szempont, hogy a legjobb diéta az, amelyet hosszú távon tudunk követni, és amely megfelelő mennyiségű és minőségű tápanyagot biztosít. A következő bekezdésben úgy látom, hogy leírja azokat az általános szempontokat, melyekről eddig beszéltünk. Egészséges zsírok, minőségi fehérjék, kerüljük az egészségtelen ételeket. Jó. Ezt rögtön azzal kezdi, hogy a feldolgozott élelmiszerek, a cukros italok, a magas zsír és cukortartalmú ételek kerülendők. Hát eddig szépen vizsgázik a gép. Ez nem azt írja, amit én hallani szeretnék, hanem azt, ami az interneten és egyéb írásos anyagokban megtalált, és abból szintetizálja ugye a válaszát. Eddig azt tudom mondani, hogy igazolja azokat az állításokat, amelyeket én itt a videóimban eddig mondtam, viszont fényévekkel előbbre van, mint én, ugyanis én nem tudok minden irodalmat átvizsgálni egy adott témában, viszont a gép az ugye beszkennelte, beemelte valahogy az agyába az összes ilyen információt egy adott témával kapcsolatban, és ebből létrehoz, szintetizál egy választ. Szóval eddig a válaszai úgy néz ki, hogy rendben vannak. Persze ez nem jelenti azt, hogy mindig megbízható választ ad. Itt most azt látjuk, hogy megkérdezem ugyanazt angolul, amit az imént már láttunk magyarul. És gyakorlatilag ugyanaz a válasz az angolul feltett kérdésre is. Hát aztán van itt egy forró téma, a tojás. Mindenki tudja, hogy a tojásban kimagaslóan sok a koleszterin, és mivel a legtöbb ember, sőt még orvos se érti pontosan a koleszterin anyagcserét, ebből nem kicsi kavalkád a végeredmény. Nézzük meg, mit mond erről a mesterséges intelligencia. A kérdést úgy teszem fel, hogy a tojás jó vagy rossz? Itt láthatunk egy általános választ, melyet tulajdonképpen én is mondhatnék nektek, mert nagyjából ez az, amit az orvosi szakma ajánl, nem pedig azt, hogy 100-ával lehet enni a tojást, de lehet, hogy erre majd még kitérünk később. Tehát itt a végszó az, hogy a tojás az egészséges étel tud lenni, hogyha moderációval, azaz mértékkel fogyasztjuk, ami napi 1-2 darabot jelent. Az is benne van a válaszban, hogy akinek eleve magas a vérkoleszterin szintje, vagy pedig szív- és érrendszeri betegsége van, az ezt a kérdést és a mennyiséget beszél meg a kezelőorvosával. Ez korrekt. A következő egy fontos dolog. Megkérdeztem tőle, hogy vajon minden zsír rossz? Megint csak egy olyan választ látunk, amely akár kardiológustól is érkezhet, vagy pedig diétás szakembertől. Én úgy gondolom, hogy ez a válasz teljesen elfogadható. Természetesen ezt is megkérdeztem, angolul is. Nagyon érdekes, hogy ugyanezt megkérdeztem már tőle körülbelül 1 héttel ezelőtt is, amikor először hülyeséget írt arra a kérdésre, hogy a tojás jó vagy rossz. Ugye a tojás állapota nem járt el a szavatlossága, akkor valószínű, hogy jó,
ha rossz, akkor meg romlott szagot áraszt, tehát nem értette meg, hogy mi volt eredetileg a kérdésem. Emiatt máshogy kellett feltennem a kérdést, mégpedig úgy, hogy tojást tenni egészséges vagy sem. Hát így már megértette. Ugyanakkor más választ adott, mint a mostani alkalommal. De végül is a két válasz legnagyobb részben azonos. Azt lehet látni, hogy most már, ha megkérdezem tőle, hogy a tojás jó vagy rossz, akkor tudni fogja, hogy mire gondolok. Emlékszik rá. Emlékszik, hogy ez a kérdés nem a tojás minőségi jellemzőire vonatkozik, hogy romlott vagy nem. Magyarán ez azt jelenti, hogy tényleg fejleszti magát, még abból is, amit én kérdezek tőle. Érdekes sajátsága ennek a chat robotnak, hogy bele lehet kérdezni abba, amit előzőleg mondott. Például említette a különböző zsírokat, de viszonylag általánosan. Ezért megkértem, hogy részletezze a különféle zsírokat konkrét példákkal. Szépen leírja a különféle zsírok jellemzőit, telítetlen zsírok, egyszeresen telítetlen zsírok, többszörösen telítetlen zsírok. Mindegyikről hozza a példákat. Viszont egy kicsit pongyola, mert a végére oda bigyezti az egészségtelen zsírokkal kapcsolatos mondatot, ugyanakkor nem mondja meg, hogy melyik az, melyik egészségtelen. Míg a transzsírokról sem mondja meg, pedig azt mindenki tudja. Ezért aztán a következőkben megkérdeztem angolul erről. Megkérdeztem tehát, hogy melyek a leginkább egészséges zsírok az emberek számára. Aztán megkérdeztem ugyanezt magyarul is. Nézzük meg, hogy azonos választ kaptunk-e, ha magyarul kérdezünk. Nagyjából úgy tűnik, hogy azonos. Mondja a tökmagot és a mandulát, de magyarul nem tud egy szót megfelelően, és ez az egyszeresen telített zsírsav. Ezt valahogy nem találta meg, ez nincs meg neki, hanem helyette azt írja, hogy monoegyetlen zsír. Hát ez hülyeség, ilyen szó nem létezik. A következőkben megkérdeztem, hogy hány tojást lehet enni hetente káros következmények nélkül. Elárulom, hogy ezt azért teszem, mert egyre több ilyen izéka van a YouTube-on, akik így mutogatják, hogy 100-ával eszik a tojást hetente, ezt gondolom valami nézettség miatt csinálják, és hát na mindegy, nézzük meg, mit mond erről a tudományos ismeretek tárházával rendelkező chatrobot, aki mindent látott már erről, velem szemben, mert lehet, hogy én nem láttam. Hát itt is ugye a napi egy tojást mondja a legtöbb ember számára, ha a vérkoleszterin értéke az ajánlott napi határon belül marad.
A szívbetegeknek pedig korlátozott tojásfogyasztás javasol. Hát ez ugyanaz. Ezen felül még kapunk további általános információt az egészséges étrendben megszokott ajánlásokból. Mérsékelni a sajt, vaj, vöröshús fogyasztását, hát ezeket ismerjük. A következőkben megkérdeztem, hogy az egyik videómban bemutatott 15 kilós fogyás vissza tudja-e fordítani a cukorbajt. A választ itt lehet látni. Megkérdeztem azt is, hogy a nem alkoholos eredetű zsírmáj esetén a ketogén diéta hasznos-e? A válasz nem egyértelmű. Továbbá a mesterséges intelligencia azt is találja, hogy a világon rendelkezésre álló összes irodalom elemzésével, hogy a ketogén diéta hosszú távú hatásairól nincsenek adatok, mivel nem olyan régóta létezik. Mondjuk ezzel egyetértek. Feltettem neki egy újabb, specifikus kérdést az időskori bajok megelőzésére legjobb diétáról. Elmondja azt, amit itt is hallottatok már tőlem, ugye hasonló a korábbi diétával kapcsolatos válaszához. A következő kérdés a vér LDL koleszterin szintje és az érrendszeri betegségek közötti kapcsolatra vonatkozott. A válasz az általános felfogásnak megfelelő volt, semmi különleges. A magas LDL növeli a kockázatot. Helyesen megemlíti azt is, hogy több más tényező is közrejátszik. Itt azonban valamilyen rendszer terhelési probléma miatt elakadt a szava a mesterséges intelligenciának. A következő kérdés a táplálkozással kapcsolatos leggyakoribb tévhitekről szólt. Elég érdekes listát írt ki, ezt nem gondolta volna, hogy így van. Elsőként azt írja, hogy a zsír rossz neked. Tehát, hogy ez egy ilyen tévhit. Van persze igazság ebben, nem minden zsír rossz. A második, hogy azt mondja, hogy csak az édességek okoznak fogszúvasodást. A magyarázatot itt eléggé furcsának találom, főleg amikor azt írja, hogy más ételek is tartalmazhatnak cukrot, mint például a szénhidrátok. Hát a szénhidrátok cukrot tartalmaznak, hát nem, hát cukorból vannak, tehát ez valahogy na mindegy, tehát úgy nincs benne cukor, mint mondjuk a mákos tésztában. Egy szénhidrát, meg a cukor is szénhidrát, tehát itt valahogy ez nagyon össze van kavarva. Ugye értelmezhetetlen. Ez egy olyan példa, amikor ugye végig hülyeségeket ír, mert ennek így se füle, se farka. Na persze tudni kell erre a rendszerről, hogy nem mindig megbízható, amit ír, és gyakran összekever dolgokat. Hát itt most ez úgy nézem előjött. A következő ilyen, az egészséges táplálkozás drága. Sajnos ez nem tévhit, legfeljebb, ha a felhasznált példát tekintjük, hogy az otthonfőzés olcsóbb, mint a vendéglőben evés. Hát ez igaz, ugye valóban otthonfőzésen mi választjuk, amit eszünk, de ez gyakran csak azért olcsóbb, mert az étteremhez hasonlítjuk. Ugye a helyes összehasonlítás egészséges ételek és egészségtelen ételek összehasonlítása lenne ár alapján, itt megbukik a gép, hiszen azt állítja, hogy a friss élelmiszerek olcsóbbak, mint a gyáriak. Ez a nyugati társadalmakban ez nem igaz, a tömegtermelt gyári áruk ára lejjebb van, mint a friss termelői árué. Az élelmiszerek tisztítása segít a fogyásban. Az élelmiszerek tisztítása vagy detoxifikálása
nem segít a fogyásban, vagy a test méregtelenítésében. Ez valami szókatyvasz, detoxifikálás, méregtelenítés. Eleve nem orvos szakmai kifejezések, ráadásul nem az élelmiszerekre szokták alkalmazni. Ez egy teljes csőd ez a válasz. Az ötödik, ugye fehérje diét az egyetlen módja a fogyásnak. Hát ezt még nem is hallottam, nem hogy gyakori tévhit lenne. Na, hát ez is egy felejtős válasz. Na, hagyjuk békén már a mesterséges intelligenciát. Úgy tűnik, hogy általános kérdésekben meg lehet kérdezni, lehetséges, hogy még jó választ is kapunk, de nem lehet rá 100%-ban hagyatkozni. Tud magyarul, ez egyre jobban úgy néz ki. Hát mi a véleményetek erről a rendszerről? Írjátok meg, kérlek, kommentben. Hát köszönöm szépen a figyelmet, mindenkinek jó éjszakát kívánok!